Na, jó. De ezt ugye mondom neki, hogy a flükvariát csinálj, de nem azt csinálj, nem? Na, akkor nyomjad. Nem a flükvariát csinálj, én. Na, szaros egész. Jó van akkor. Holnap hozzam a 800-at a végre. Az egy kicsit. Intellektuális. Peter. Mondjad nekünk? Empiriokritizmus. Empiriokritizmus. Mondjad? Emugálószer. Emugelátor. Mondd ki megint. Emugelálószer. Emulgálószer. Még mondjál már valamit, ilyen idióta szót, amit ki tudok mondani.